Hát én azért születtem le, hogy veletek együtt megcsináljuk az aranykort. Azért születtem le, hogy mutassam az utat, érted? Tehát azért, nem azért, hogy megcsináljam helyettetek nem tudom helyettetek, tehát én nem vagyok megváltó, önmagad megváltója te vagy, világos ez? Tehát amikor olyanokról beszélek, hogy jön majd egy megváltó és megoldja az emberek sorsát, az azt jelenti, hogy aki ezt írja, az tudatlan. Ugyanis a megváltó az saját magára vonatkozóan mindenkiben benne van. Tehát saját magaddal kapcsolatban te vagy a megváltó. Világos? Téged nem tud megváltani senki, csak te tudod megváltani magadat. Világos voltam? Tehát amikor azt mondják majd egy megváltó megváltja az emberiséget, akkor jót mosolygok az egészen. Nincs ilyen. Minden egyes ember megváltó lehet, de csak önmagával kapcsolatban. Világos ez? Én is csak magamat tudom megváltani, más nem. Világos? Persze utat lehet mutatni, meg mintát is lehet mutatni, de csak ennyi. De akkor is a megváltója önmagadnak te vagy. Érthető? És a megváltást mi eredményezte mindig? Tudod mi? A tudásuk azoknak, akik a megváltói szerepbe kerültek. Tehát nézd meg, valamilyen szinten ugye megváltóként beszélnek Buddháról és Jézusról. Oké? De ha megnézed, hány évet tanultak? És hány évet tanítottak? Jó, Buddha többet, Jézus kevesebbet. Mármint évben. Tehát ami azt jelenti, hogy ugye hány évet tanultak akkor, amikor elkezdték a tudásukat átadni. És nem váltották meg az emberiséget, csak azokat, akik azt a tudást használták. De nem ők váltották meg, hanem ők váltották meg magukat. Világos ez? Tehát próbálj már valakit megváltoztatni, aki nem akar megváltoztatni. Csak azért meg a megváltó, meg megváltoztatás. Nem tudom mennyire, nem tudom, figyeled, de mennyire hasonlít ez a két szó. Tehát te nem tudsz megváltoztatni senkit, aki nem akarja, hogy megváltozzon, és ő fogja magát megváltoztatni. Világos ez? Én nem akarlak téged megváltoztatni. Te fogod magad megváltoztatni, ha akarod. Ha akarod, nem. Ennyi. De erre tudod, mit tudok mondani? Te dolgod, nem az enyém. Én átadok mindent avval kapcsolatban, hogy mi kell az ember fejlődéséhez. Érted? Ennyit tudok tenni. És az lehet tudás, vagy lehet akár tapasztalat, vagy lehet akár segítség. Oké? Át tudom adni. De neked kell változni. Tehát én helyetted nem tudok változni. Én változtatom magamat, én átviszem magamat az aranykorba, de át akarok vinni sok embert az aranykorba. Érted? De én nem tudom nélküled megcsinálni. Tehát gondold végig, nem lenne jobb egy olyan társadalmi forma, ahol az emberek szeretetben, békében és boldogságban élnek? Nem lenne jobb egy olyan társadalmi forma, ahol nincs elnyomás? Érted? Ahol nem kell feláldozni a szabadságodat a biztonságért. Érted? Közben a biztonság tudod honnan fakad? Belülről. Soha nem kívülről. Az van biztonságban, aki biztonságban érzi magát. És a biztonság soha nem külső kérdés. Az mindig belső kérdés. Csak elérték az embereknél hogy azt higgyék, hogy a biztonság az kívülről fakad. Az nem kívülről fakad. Mindenkiben magában ott van benne. Kérdés az, hogy ki tudja magából hozni. Mert ez minden csak egy gondolat, érted? Mert az egy gondolat, hogy nem vagyok biztonságban, vagy egy másik gondolat, hogy biztonságban vagyok. Érted?
most csak üzenem ezzel kapcsolatban egy utolsó gondolatként mindenkinek, arra kell törekedni, hogy aranykor legyen, mert az emberiség léte függ ettől a kérdéstől, és nem csak az emberiség léte függ ettől a kérdéstől, hanem a bolygó léte függ ettől a kérdéstől. Tehát itt ha nem lesz aranykor, akkor ezen a bolygón nem lesz túlélő. Oké? Tehát lesznek túlélők, csak nem ezen a bolygón. És te mindent megteszel azért, hogy ezen a bolygón aranykor legyen. Csak úgy kérdezem. Tehát bárki bármit csinálhat az életében. Vajon van annál fontosabb, mint hogy ezen a bolygón aranykor legyen? Gondold végig. És akkor azt is gondold végig, hogy te most pénzt keresel valahogy, mert azt mondod, hogy hát valamiből meg kell élni, mert hát pénzből él meg az ember. Aha. És mi lenne, hogyha elkezdenél arra törekedni, hogy minél több tanulód legyen, mert akkor tudnál részesedni a tanulók tandíjából. És ha ezt valaki etikátlannak értékeli, mert ilyenek is vannak, akik ezt etikátlannak értékelik, akkor ugye megkérdezném, hogy ahol most pénzt keresel, amiből élsz, oké, az honnan származik az a jövedelem? Mennyire etikus dolgokból származik? Én megkérdezném. Jó? Hány olyan vállalkozást, vagy akár állami szintű elvonást tudnál mondani, ahol a bevételnek a 75%-át visszaadják azoknak, akik azért tettek, hogy legyen bevétel? Ha te azt gondolod, hogy mondjuk az állam a bevételeinek a 75%-át visszaadja az állampolgárainak, akkor te óriási tévedésben élsz. Vagy bármilyen munkaadó a bevételeinek a 75%-át visszaadja a dolgozóinak, akkor te államvilágban élsz. Márpedig ez nálunk így működik, hogy a bevételeinknek a 75%-a az visszakerül azoknak, akik azért tesznek, hogy az emberek itt tanuljanak. Világos ez? És akkor gondold végig, hogy azt csináljuk, hogy tudást adunk az embereknek. A tudásnál fontosabb dolog nem igazán van. Persze van olyan, hogy levegő, persze van olyan, hogy étel, tehát legyen az embernek mondjuk ruhája is, nem? Tehát vannak fontos dolgok. Legyen mondjuk fedél a feje fölött. De azután a legfontosabb ezek után, mert ugye ez a létszükséglet. A mai világban tudás nélkül, hát én azt látom, hogy tudás nélküli emberek, még mosolyogni sem nagyon látom őket, érted? Nem hogy boldogabb legyenek, boldogok, vagy jól érezzék magukat a bőrükben, hanem még mosolyogni sem elfelejtenek, érted?